jó nevem Mr. Csivasz, a vezet. A szupertitkos szolgálat fogjaként voltam lefagyasztva 200 éven át. Lucifer pusztítása irányíthatatlanná vált a Földön egy jó ideje. Így hosszú latolgatás után megmerték lépni az elképzelhetetlent. Aktiváltok! Ezzel felébresztve az univerzum legsötétebb erejét. Nem tehettek mást, ugyanis csak én vagyok képes megfékezni a kegyetlen tombolást. És ezt jól tudták a professzorok, amikor úgy döntöttek, hogy dehibernálnak. A feladatom, hogy a pokolkapu, amely 200 évente nyílik, majd zárul be a bolygó különböző pontjain, mielőtt becsukódik, visszajuttassam Lucifert a pokolba. Ha sikerül a feladat, örökre megszűnik a hajtóvadászat ellenem, és szabad leszek. Ennek fényében nem tehetek mást, mint hogy hű barátomat visszakísérem a bugyrok mélyébe. Ratatatatatata! Lucit jelenleg egy templomban tartják fogva, de ott is alig bírnak vele. Félő, hogy elpusztít mindent és mindenkit maga körül. Ratatatatata! Egész pontosan a titkosszolgálat sem tudja, hogy hol kaszlizták be. Mielőtt útnak engedtek volna a professzorok, megadtak egy pontot, miszerint Lucifer tartózkodási helyét leginkább Jeruzsálemben tudják megmondani. Így hát felpattantam a motorra, és elindultam. Kubaszok! A Golgota csendje. A musical! Itt van atyám! Atyám! Nyissa ki! Jöjjön, fiam, be! Isten házának ajtaja ön előtt is nyitva. Atyám! Egyenesen Jeruzsálemből jöttem. Azt mondták, itt rejtőzik. Fiam, ne beszéljen badarságokat. Ön is tudja, hogy ez tabu. Atyám, ne mozdítsa fel az ákámat. Fiam, maga nem gyilkos, tegye el azt a fegyvert, de azon nyomjon. Atyám, ha nem nyitja ki azt az ajtót, esküszöm, hogy golyót eresztek magába. Fiam, nem szabad, hogy kiszabaduljon a szellem. A gonosz erők sötét árnya így is rajtunk ül. Ne! Aj, szavasz ördög! Örülök, hogy látlak! Bocsi, tesó! De menjünk is fosztogassunk! Ez a beszél? A tematika vegyszer, borítja a tervedet, rájöttem egyszer, a kubaszok a vesztet, a romboló mester, a belező készen, a hasakat metszem, semmi se szent igény, papokat térít, minket szókának ízik, vérik, a templomok romokba szanaszén szaladt, a keresztény hívők és Isten tagadna. Fölkötte mágia, fölkötte mágia. Én az élet húz az örvény, lehagytom a fejem, kopár a vidék virág, már rajta nem terem, a ma ez vagyok nézim. A senki szigetén lehajtom a fejem, csak a ravaszt húzom én.
22-4 a központnak? Garázdát észleltem, aki fosztogat és gyújtogat. Intézkedés kezdeményezek. Mi a fasz? Gyere, cicám. Tegye fel a kezét és forduljon meg! Dobja el a fűrészt, vagy lelövöm! Ezt beszoktad! Te akartad? Csörgetem a láncon, előttem minden ribban. Vezérszóna hugyászkodik, nincsenem rögóban. Térdre kényszerítem, a csücskákat a téren. Vérbe fürdő álmok, futó pszichopata ébred. Rablás a keletibe, giroszos megcsinálom. Régóta terveztem, a mai napot áldom. A krokodil a zsebben, de szárad minden húsom. Férjék lakják fecsőtestem, az orom a túlom. Rászorul dobban, van a legjobb biznisz. Felvetettem velük, hogy 6 milliárd kofidisz. A családomat jól megkínoztam. Kárhozatot hoztam! Semmi se bánok, mit eddig tettem. A szülőhelyem vitte be vele. A borsodi éjszakákat nem feledem. A sitten se voltam jobb helyen. Megcsillam majd a pengén a napfény. Mórázz az a fény. Feltúlt éjszakákba benne a kezem. A ból is tungom orrat ér. Betörd estem a kirakodok falát. Hát üvegből van, nem törhetetlen anyád. Elvittem mindent, amit csak tudtam. Pulóver, nadrág, a sapkádot hagytam. De visszamegyek érte, előtte még zsebelek. A 48-as villamos várja a két kezemet. Túrok mélyen, a mama csak a les. Schnitzel, na itt mi lesz? Érdeke nagyon, kíváncsi a várom. Jelen a pecsét gyűrű szabjával levágom. Ide nyugodjon meg mama, a kórházban ellátja. Kuvaszok a városból, én kerekednek bátja. Semmit se bánok, mit eddig tettem. A szülőhelyem vitt ebbe bele. A borsodi éjszakákat nem feledem. A sitten se voltam jobb helyen. Megcsillam majd a pengén a napfény. Búrázz az a fény. Feldúlt éjszakákba benne a kezem. A ból is nyugóra fél. Te még az olaj van? Ördög, mondjad, hép, sziasztázok! Gyere azonnal a reptérre! Miről van szó? Ne. Semmi extra. Le kéne menned vidékre, hogy kifosz egy mamát. Na, csak a szokásos. Miért nem mész te? Más dolgom van. Itt a jegyed. Ha odaértél, bújj el a pajtában, amíg nem hívlak. Menj, indul a gép, majd csörgök. Összehamuzok mindent ezen a kurva járaton. Micsoda óra? Eladó? Hey, Susan, David O. Russell, Paul Thomas Anderson, Jonathan Glaze. Hogy spriccel? Kérsz egy cigit? Nyaki ütőér vérzés? Mit néz, mama? Ne bosszantson fel! Itt a pajta! Tö.
Erik innen! Szél álmokat! Neked is jó reggelt! Add ide a tárcát! Add ide a tárcát! Anna kisfiam! Leszúrtam hát a disznót, folyt a vére, liszkolt. Döftem a nyakát, majd egyvenszer, flik, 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 még egyszer. Spriccelt a vér az arcomba, az öreg asszonynak lőttek ma. Egy anya farmján élősködöm, amikor csak tehetem, szana szétköpöm. Szétnyiszálltam a traktor végét, falnak ment az öreg, buzdítottam égért. Tizenéves koromban már ezt gyakoroltam, felvágtam az ereimet, arra tapsikoltam. Beinjektáltam a bioherbát, elkábultam totál, fúlozatba talál. A vénasszú nyugdíját elfüstöltem, izzott a kanál, megbofoztam dőtel. Sorog a nyálam, korog a belem, ó, én már megint mit tettem. Tépképzettek furcsa hangok, démonjaimmal együtt vagyok. Sötét zárka húz be a mélybe, érzem ennek nem lesz vége. Érzem ennek sose lesz vége. De oda kentél neki rendesen. Viccesz? Szó szerint leégettem a haját. Mesélj még, mesélj! Hosszú még a nap. Ezer dolgot kell itt néznünk. Jól van, de a következő az enyém. Jaj, de szajd be, lesz még alkalmat. Ej, te sokáig, nincs egy cigite. Húzd innen a belent, te csöves. Lássi rám, Nyimó, csak egy cigit kértem. Ne bosszants fel. Várj, ne bassz, neked tetszik ez a fiú. Tudsz bánni a fegyverrel, fiú? Még hogy tudok-e bánni? Én tanítottam a vadrókat a bridge-en. Merre gyasztok, faszikáim? 8 ker, VD-d egyben, potpuri. Nincs innen! Kibaszott büdös vagy! Az áll, mint a tavaly óta rohadó macska az útszélén. Ne köcsögösködjél már velem. Á, mit köcsögösködtök velem? 3 éve nem fürödtem el. Hát, azt érzem. Tarts velünk be, fiú! Ha nem viselkedsz, esküszöm, hogy kicsinállak! Jó van, főnök, jó van, jó van. Jó fiú lesz. Ajánlom de azért bugászatok a táskákból el. Nem bánom én, csak nekem is jusson. Jutni fog, nyugassál, nem leszek én olyan. Elosztozunk, 50-50. Éles a pengéd? A bicskám egye sose túlpul el. Szurbit a fullán. Hallod, mondd már azt, hogy szucspulák dulema. Szucspulák dulema. Imádom. Ördög baszod, nem érjük erre rá. Indulunk. Hogy hívnak, te fattyú? Szólíts csak Janának. Akkor kezdjük. Húzd be! Pakolják ki fele! Jegyek a mérleteket! Mindenki húzol! Neked van? Szedd ki a fülest! Na és neked, Tata? Van jegyed? Van, igen. Na, hadd nézzem! Tessék! Igen, ez érvényes! Gyeresen a pokolba! Ördög, gyere ide! Van egy potyautasú! Te milyen lófasz csinálsz? Baszki, ördög! Villámokat szúr a gágyi lyuka! Hát még a seggen! Végzőre! Tata, most megkegyelmezek neked! Köszönöm! Elhitted? Átkozott civilek, mit trigyáltok? Ördög! Gyere! Jövök már, csak kidobom az ablakon a tyúkot. Miféle tyúkot? Hogy kerül ide egy tyúk? A templom kertbe hoztam el, amikor kiszabadítottál. Jaj, nem normális idióta. Ott repül a tyúk. Mi van a masinisztával? Hé, nyisd ki, de kurva gyorsan! Hé, Fraje, nyisd már ki! A Fraje az én dumám. Mi a fasz lehet a masinisztával? Hé, lássa rá, Timó, nem akarja kinyitni. Szép rugás! Mi a fasz ez? Ó, ezzel mi az ördög történt? Ez fejbe van lőve! Biztos, amikor láttam a figyelmeztetőt, akkor találtam el! Nem a plafonba lőttél! Figyelmeztetőnél mindig magam mögé célzok! Tudtok vonatot vezetni? Nyomjuk meg ezt! Nézzük! Basz,
ki! Gyorsan ú! Jaj, végünk! Hú, remélem nem kerülök a pokolba! Ördög, ugye nem kerülök a pokolba? Honnan tudjam? Mégis ki a faszom tudná, ha nem te? Én félek! Mégis mitől félsz? Te még csak meg sem tudsz halni! Na tényleg, akkor minden rendben! Szerinted minden rendben? Szágúdunk a végzetünk felé! Hívj fel az angyal, csináljon valamit! Nem lehet! Mi az, hogy nem lehet? A legutóbbi randin becsináztattam, és hát tudod, nem hagytam hegyezetlenül a vellást! Jaj, te idióta! Hívj fel azonnal! Szia, angyal, én vagyok. Tudod, a múltkor egy kicsit elragadtattam magam, amikor... A lényegre! Ja, igen, szóval van két cimbim, aki éppen a végzete felé szágult egy vonaton. Tudsz tenni valamit? Ezer köszönet, meghálálom. Na mi van? Mikor tudjuk meg, hogy használd-e? Lezsíroztam, minden oké lesz. Baszki ördög, még gyorsabban megyünk? Ezt jól elintézted? Baszki, de hát mondtam, hogy berágott rám. Hé, faszika, én nem akarok beleszólni, de a sitkó előtt masinista voltam. És ezt még csak most mondod? Levigy a székbe! Mozdony rablás, húzom a kürtöt, mészárlás lesz, közbe üvöltök, a kalauzt kínzom, gyűszít a kubasz, rendre utasítok, él még pár utas, lesz kell neki! Padon, kőbánya kispest, őrfolyik a padon, a vatta cukor készítőt megfenyegetem, a lenyúzott bőrödet a blahán teregetem, természetes, hisz így jöttem világra, nincs az a mó, aki a keletrémet virágja, területem adott, az egész ország tudja, a bolygó vezérkutyája szagodat kifogja. Nincs az az érzés, ami visszahúzna, mint a több száz kutya, egyszerre vadulna. Anya szülötte erőket szapkafatja. Mi a döglök a szemétben, az életem a barna. Csövesek a spanyaim, a blaha az én otthonom. Strihel a kenyerem, a placom lett az ottogom. Ne haragudj öcskös, egy paket cigi nincs fát. Jár a gázsa szokére, szúr is már a bucskám. Deletél a csicskám, meg a magas szőke spanot. Pakolják ki lásiró, letert útkedem. Tessék, tortillába kéred, vagy pitába? Ó, pitába, de mit keresel egy giroszpult mögött? Le, csivasz, hát kinéztem a vestendbe egy cipőt, és vállaltam melót. Miért? A patádra cipőt? És miért nem loptad inkább el? Hát ez jó kérdés, tényleg, most, hogy mondod, bennem is felmerült, hogy miért... Téged kajtatlak órák óta! Örülj onnan kifele! Vár minket a szenszej! Az hol van? Majd meglátod! Csivaszt, normális vagy? Tényleg behoztál egy templomba? Nyugi már! Nem vagy annyira feltűnő. Nem vagyok feltűnő. Ezek olyak rám hívják a jardokat, mert azt hiszik ördögnek öltöztem, hogy gúnyoljam a vallásukat. És? Max, pokorra vágod az összeset, nem? Tényleg, Csivaszt, tök igazad van, nem tudom miért aggódok ennyit. Fogd be! Jön a szenszej! Ez egy pap. A pap mióta szenszej? Nem ő a szenszej, hanem ami a kezébe van. De hát az egy tömjén. Ördög, ne baszki! A törvényben van a szenszej! A hiedelmek szerint autista ispánok a szenszerjük szellemét idézték benne. És mire kell lesz nekünk? A segítségével univerzumok rombolására leszünk képesek. Ó, nagyszerű, kaparincsuk meg! Csak lassan a testen! Ha te hozzáész, letilt! Most mi vagy rasszista? Mondom, hogy letilt! Sátánblokkolóval van ellátva! Kolyog? Ha én mondom, éjfélig el kell juttatnunk a Golgota hegyére, különben hatástalan lesz. És mi a terved? Elterelem a figyelmet, megkaparítom, és itt se vagyunk. És most térítsünk. Üdvözlet, atyám, kéne a tömnyére. Hú, ez ortörés lesz. Napi háromszor jegelje és fog kapni levegőt a misén. Ja, és ne haragudjon a macskáért a pajtában. Hogy is mondjam, jó tága szentem. Csiba, az alig férek itt hátul el! Ja, húzd össze a vörös segget! Hol kellett érni? Azt hiszem itt! Akkor irány! Mit ír az időzítő? Mennyi időnk van még? Várj, megnézem!
Fél percünk van még. Hú, a pokolba! Szedjük a gumikat! Itt vagyunk! És most mit csináljak? Erigy! Erigy! Hiszkolj! Hiszkolj! Állj meg! A Golgota hegye! Ó, csivasz! Hát ez valami eszméletlen szép! Hozzám! De sietnünk kell! Mindjárt lejár az időzítő! Várjál már meg! Azt hiszem a fénycsóva közepébe kell rakni! Hova? Oda! Mi volt ez? Megnézem. Mi a faszt röhögsz? Figyelj, HD-s kuzinom küldte. Mi? Rakd rá azt a kibaszott telefont, gyorsan! Dolgunk van! És most, hogy leraktam elvileg, működnie kell! Add be az Isten! Ez tőled kicsit irónikus volt, nem? Figyelj! Most miért nem működik? Hát? Lehet, hogy kell barázsike, nem? Mi? Akkor mondjál valamit, de gyorsan! Raktom-paktom, szelengel! Csivasz, mit mondjak mégis? De honnan tudjam? Te vagy az ördög! Csak siess! Ez működik! Milyen motor van ebben a járgányban? Honnan a pokolban tudjam? Ma reggel kötöttem el egy Rocky parkolóból. Van nálam egy CD, hallgassuk már meg. Mivel akarsz mérgezni? Paszki. Na így mindjárt másabb. Hol ez az átkozott zsana? Ott van, Csivasz, nézd. Fú, ideig érzem a szakát! Hé, hey, faszikáj! Mit tesz a görcs már vagy 20 perc? Pontadj be azonnal! És most jól figyeljetek rám! A bankot roppantunk! Ez az, csináljuk, Csivasz! Már régóta várok rá! A profik módjára. Csivasz, kiszúrt a kutya minket. Add ide a sznájpert. Tessék.
Felszerelted a belső hangtompítót, amit kértem? Hát persze, Csivas, profik vagyunk. Elfelejtettem. Jaj, te átkozott vörös vellás, pakolj a fajzát. Hé, Csivas, kiszúrt az őd is. Adja Kódisnak. Szép lövés, de mi legyen a riasztóval? És most? Szedd a patádat, amíg diszlikben nem aprítom. Jó, van, menjünk. Jana, irány a páncélterem. Iszkiri szakítani, bátyja. Ördög, miért rapolsz úgy, mint egy kibaszott ló? Mert én most egy Kento úr vagyok. Téri magadhoz. Jut eszembe. Hádész a kuzinom, tudom. Elhívott egy ilyen szertartásra, ahol a szarvaim végét visszareszteni. Ez olyan, mint a zsidóknál a betélés. Szép kis család vagytok. Tudom. Ha odaérhetnénk már. Bekentem vakszal a patámat, hogy ne legyen semmi baj. Álljatok meg! Itt az aranybánya. Uram. Gyönyörű. Jana, ide a flexet. Itt van, faszikám. Hey, te peckes vörös! Csináljunk egy selfit a szépen! Na, csináljunk, Jana! Pucsítsál már ide! Hú, ezt figyeld! Hey. Ó, mekkora golyód van! Nem fér rá a képre! Ó, nézd meg közelebbről! Mit van az arcokról a golyóddal? És azt a grupu lőtni! Nézd meg, milyen vörös! Hey. Kérem a fogót! Mint egy labda zsámolj! Ti mégis mi a sátánfaszát csináltok itt? Nem nyitja a korong az árat! Bízd ide! Hát a sítkó előtt az árak mestere volt! Nem masinista voltál? Dehogy voltam masinista! Pattíts ki a helyéről! Hogy neki! Ha engem kérdeztek, ezt kell megnyomni! Ó, bassza meg, nem is ez kellett volna. Á, te tökéletlen idióta! Ördög, törkölj oda a mackódák! Elén legyen! Még a végén, meg még a pénz! Hú, de piszkos ukorbolok! Figyeld! Csivas, mennyi pénz! Azt meghiszem! Pakold a zsákokat! Jól van! Megpúpoznak! Pakolj még bele! Hello, Benjamin! Hé, Csivas, megjöttek a zsaruk! Akkor fogadjuk őket szeretettel! Most jönnek a patkányok! Ördög, meddig faszakodsz még? Már kész vagyok, Csivas, mehetünk! Hát? Azt hiszem, ez problémás lesz. Jana, szitává! Ami a csövök kifér, apsi. Durrancsátok! Hát és te vagy az? Nem fogod elhinni, mibe keveredtem. Ezt hallgass! Na mit szólsz, baró, mi? Mi van? Dehogy GTA-zok, baszki! Csaláék a tűzpárbajban vagyunk! Haló! Hozzátok a pénzt! Addig szedem a rendőröket! Nálatok találkozunk! Ördög! Hord az endúrót! Hozom! Hú, elsőre! Csivas, pattadj fel! Egy egész rendőrsorfal van előttünk! Tartsd a gyeresbe! Ez a kovaszok Harleme, ti mocskos patkányok! Hetes busz, pénztárca, lakott cipő, berántva. Büszke vagyok a fajtámra, flik, flik, flik a hátadba. Két filléres patkány. A kupak vége ízzik, kristálya kever, nekem nagyon ízlik. Pio Macera, VD40 kombó, itt van a kérsz, hol vagy 40 hordó, a templom a fejem. Nem távozok addig, beindul a veszett kutya, mindenkit beadni. Tocsok, ömlik a bocsok, a freskó lucskos, minden fosos. Számít a pilok, a rendőr villog, éjszakai pillangó, állami esték, telepi nappalok, én
elénk, nem igen van haszna. A hernyó meg a pia, húzzak le a faszba. A Margitkának lánya állandóan zaklat. Húszítom az inast, hogy hozza az aranyat. Hát a battog a paket, karcol a fecsi. Aranylövés megtalál, fekete zsákba teszi. Az Isten tudja, hogy hová jutok. Kirabolok az utcán, meg alád rugok. Számít a bilog, a rendőr villog. Éjszakai pillangok, állami esték, telepi nappalok. Én itt születtem, és itt is halok. Nagyon gyenge ez a Freddy Krueger. Én adom. Mik ezek a gések? Hát az a bökője. És mi ez a gyilkolási technika? Rég a torkát kellett volna vágnia. Neked ez tetszik? Ha mi? Szerintem tök jó, csivasz. Tanulhatta tőlem az ipsi. Az biztos. Te, csivasz, a Star Wars-ból a Csubakka, tudod? Fogd meg egy kicsit. Megszakítjuk adásunkat. Elkapták a Kuvaszi néven elhíresült banda egyik tagját, akit Jana néven ismerett. Jelenleg is tart a kihallgatása, két tettestársát még keresik a hatóságok. Szegény Jana, egy csivasz ki kell szabadítanunk. Készítsd a koptert. Lassíts egy kicsit. Kilövöm a mama alól a járókeretet. Mekkorát esetem? Ott a yard. Húzd oda a botkormányt. Na kismadár, kezdj el csak csicseregni, szoszi van a két tesókáddal. Hé faszikám, ahogy én ismerem a tesóimat, fél perc és itt vannak, hogy kiszabadítsanak, és neked véged. Na, miért? Berobbantják a falat, és a lökés hullámtól meghalok. Na, imádlak, bazúka! Én szóltam neki. Szia, Jono! Indulás! Ma nyerni támad, kedvem! Menjünk! Na, zsa! Add be! Átkodott rapsit! Te csivasz! Én úgy bekóláztam, mint a kurva érdege! Honnan szerezted? Attól a hátranyalt hajú köcsöktől! Mi bajod a hátranyalt hajjal? Full buzelnyáknak néz ki minden kis csöves, aki hátra sikálja a kibaszott faszfejfésűjét! Csivasz, neked jól áll! Vedd le a vörös pancsodat rólam! Ideje elbeszélgetni a taggal? Nem gondolod? Ez az én placom! Te, Csivasz, kicsit durva voltál az előbb a taggal, nem? Nézd, annak a lánynak ott tetszik a sörényem! Nem csoda, ugyanis tenlap megmostam, hogyha idejövünk akkor... Dugulj már el! Kerítsd elő, Gyalát! Kezdődik a zsugabuga! Már is! Vegyék meg tétjeiket! Az uras! Senki többet! Add be! Vaj, te átkod! Hey, Di! Ott volt mellette! Nem mondod! És most erre! Erre rakd inkább, he! Te mit csinálsz, te átkozott kord is belőle! Átraktod a számot, Jana! Fekete 19. Csivac, ez pont bejött volt! Te nyomorult csőlakó! Még egyszer belegyúz, szitává lőlek! De nem kell a flenyó palába! Érdek! Tessék, Csivac! Pakold a nullára! Már is pakolom! Senki többet! Psst, Jana! Mit beszélsz, rágjam a vellát? Meg tudom hackerni a roulette gépet, azt mondja, amit én akarok, ezt hallgasd! Dika, Jana, mi a fasz? Ti szórakoztok? Én nem! Muropélo zsámos te szó! Psst, Jana! Nulla! Ez az! Mondtam, hogy a nullára rak! Bocsi, Csivasz, elfelejtettem! Te átkozott pakollakó! Csivasz, kap be a faszomat! De ebből elég! Hölgyeim és uraim! Ma este én leszek a házigazdájuk!
Szólítsanak csak, csibasza veszednek! Múltjára csak ide, nyanya! Hey, Luci! Adjál neki! Add ide a hajad! Ez nem paróka, gyara! Vágjom szét a le a bőrödet a hajad! De ne bézzel, itt marad! Adj neki! Megdög lesz a kurva! Gyana! Usdi! Kezdjük! Hát akkor forogjon a kerék! Elvitte a kaszinó a pénzem, nem számít a veszteség, csak pakolom a tétem. Elvitte a kaszinó a pénzem, ruleten az otthonom a golyó pörög nézem. Elvitte a kaszinó a pénzem, ha nem jön be a nullás, a mai naptól végem. Elvitte a kaszinó a pénzem, ez lesz a vesztem, az ereimben érzem. Szia, megmaradsz! A trióra egy hetes, mikor bűvölöm a gépet, ne szólj is meg, és ne keres! Húzom a fékkarú, csilingel a bátya, rapsítsz a kalóz, de a vére mégse bánya. Pakolás a tétek, ideje kezdődik, viszont golyót kap ki csalás miatt, hitelepleződik. Nem téma a hitel, és a lakásom is felrakom, a legnagyobb a fajtám, és a falkam azért elrakom. Piros hét a bűvös, a golyó hasi dizgi, nem lehetne minden széges csori nélkül bírni. Iszkiri a doktár, baszott sokat evett heavy, a dealer meg a kupié, most egy asztalon keri. Elvitte a kaszinó a pénzem, nem számít a veszteség, csak pakolom a tétem. Elvitte a kaszinó a pénzem, ruleten az otthonom, a golyó pörög nézem. Killa a Gianna, mindenkinek usgyi, ravatalon a faszi, arab zsidó ruszki. Pattan a pesgő, csillan a dollár, bukkam a jövő, maradtam nullán. Anyámat is eladtam, hogy 20 legyen a blackjack. Sokszor voltak Gianna, papa, buktad ezt a meccset, de most megforog a tárcsa, erejémet baszom. Hármas metró, egyes vili, abban van a haszom. Mocskos vacsok, ezek ráj tapadnak a nyakra, nem blöfölök a keresztet, rád a Gianna rakja. Elvitte a kaszinó a pénzem, nem számít a veszteség, csak pakolom a tétem. Elvitte a kaszinó a pénzem, ruleten az otthonom, a golyó pörög nézem. Elvitte a kaszinó a pénzem, ha nem jön be a nullás, a mai naptól végem. Elvitte a kaszinó a pénzem, ez lesz a vesztem, az ereimben érzem. Hol van Lucifer? Ha már nem izgat a bikinés... Ha? Haló! Te mégis hol a picsába vagy? Eljöttem alapénzkoncertre! Gondoltam, mielőtt visszamegyek, eljövök szórakozni! Oda kell érnünk, mielőtt becsukódik a pokolkapu! Jó, csibasz, de olyan jó ez a koncert! Te átkozott, induljen! Ha jól van, megyek! Klak, klak, klak! Pokolfajzat! Te, csivasz! Én teljesen össze vagyok zavarodva. 200 éve nem láttalak már. Hogy kerülsz most ide? Hibernáltak. Az meg micsoda? Lefagyasztottak, ha úgy tetszik. Ezt nem értem. A legutóbbi balhék óta elkaptak. Akkor miért fagyasztottak le és nem zártak inkább börtönbe? Megpróbáltak. Csak a főkapitány nyaka bánta. Ez érdekes, hogy nem öltek meg. Nem tehették meg. Miért? Mert olyan gonosz vagyok, hogy még a pokol se fogadna be. Ezt te tudod a legjobban? Az igaz. Akkor meg mit kérdezősködsz? Bocsi, csivasz. Hiába öltek volna meg. Itt maradtam volna. El kéne egy ilyen ember nálunk is. 200 évig feküdtem egy üvegágyba. Most kicsit jól esik szórakozni. És miért küldtek vissza, ha egyszer hibernáltam? Hogy a vörös senkeret visszapaszírozzam a pokolba. De hát az miért jó neked, csivasz? Nem jobb, hogy itt a földön fosztogatunk, meg gyilkolászunk össze-vissza? Szívmelengető. De kaptam egy ajánlatot, miszerint ha sikerül visszacibálnom azt a lángoló piros valagodat a pokolba, amnestiát kapok. Úgyhogy ezt ne csezd el nekem. Jó van, csivasz, de utána visszajöhetek még? Megoldjuk. Akkor jó. Amióta a földön vagy, kicsit elharapóztak a dolgok. Ezért akarnak látni a pokol fenekén. Úgy hírlik. A föld most maga a pokol. Azt nem csodálom. A jó öreg fellás. Ki tesz magáért? Ne színészkedj, ne váljon. Te, csivasz, emlékszel, amikor megismerkedtünk? Hogy felejthettél?
Beraktad a golyóimat a számba, a vellás meg a seggembe. Ez pontosan úgy volt, hogy... Mademoiselle? Viszkit kérek, jéggel! Jackie! Maga milyen csinos ma este? Vicceset mondtam? Táncolna velem egyet? Nem igazán értem ezt a reakciót. Talán a hajam nem tetszik? Kezd felbőszíteni! Az ördög volt ez! Lángoljatok, puritánok! Azt hiszem, a fejedre már nem lesz szükség! Te átkozott! Te hátranyalt hajú csöves! A szart is kipaszírozom belőle! Ide figyelj! Te átkozott vörhelypikkelyes kis csúszómászó rohadék! Van fogalmad róla, kivel kezdesz? Nem. Sajnálom, életem volt. Letépem a golyón és a pofádba tömöm el! Letépem a golyón! Világos? Ezt a véreres vellást meg bedugom egyenesen a seggedbe! Most kiveszem a zacskót a pofádból, remélem sikerült tárgyalnunk. Na ide figyelj! El kéne intézni pár dolgot, velem tartasz? Persze, veled tartok. Jól van, még egy húzásod van és kicsinállak. Rendben. Akkor indulás! Ez pont így volt. Még szép, hogy így volt. Hozd a térképet! Meg kell néznünk, hogy hová kell mennünk! Hozom! Na most jól figyelj, vellás peckes barátom! Csupa fű vagyok, csibasz! Kolumbiába kell mennünk! Ott kell átszállnunk a rakományokat szállító hajóra! Kolumbia, ez már birkó fehér! Ha eszedbe jut abba a turcsi orrodba bármit is beleszívni, esküszöm, hogy bedarállak! Most mi sajnálod tőlem ezt, csibasz? Koncentrálnunk kell! Jól van! Látod ezt a kis szigetet? Innen indul a hajók! És mi lesz, miután felszálltunk, csibasz? Kell egy kulcs, ami azon a hajóban. Értem! Anélkül nem sokra megyünk! Az a kulcs nyitja a szobát, ahol a pokol kapu van. Szóval mindenképpen fel kell szállunk erre a hajóra! Ugye mondanom sem kell, hogy ha elbaltázod, megismétlődnek a megismerkedésünk napján történtek. Letéped a golyóim! Azóta akarát, mint egy zsámoly, mióta vissza kellett farni. Te undorít okorság! És hol van a pokolkapu? Hawaii szigetén. Hawaii? Olyan régóta akartam oda menni, hogy fűszaknyás lányok. Rázzátok! Azonnal dugulj el! Van egy kis bökkenő. Milyen bökkenő, csinálsz? A pokolkapu egy titkos CIA épületben van. Előfordul, hogy lövöldöznünk el. Hát ez maga a paradicsom, imádom. Készítsd az ágyukat. 2 órák van, hogy odaérjünk. Jó. Indulás. Kapom magam. Itt kell bemenni! Elvisz a szél, csibasz! Kapaszkodj! Kicsit szeles ma az idő! Elindj befele! Mekkora hajó ez te? Hozzám! És most merre? Arra! Te, csibasz, ilyenkor mindig úgy izgulok, hogy mi fog... Várj egy kicsikét! Mi mocorog a hordóban? Hát nézzük meg! Csak óvatosan! Mi ez? Ez csak bátor a gyáva kutya. Mi van? Undorítok, bolha fészek. Csibasz. Vajon mit mondott a kis tető? Megölt egy bátor a gyáva kutyát. Tényleg? Nehogy veled is megtegyem. A kedvenc mesehősöm volt. Akkor nézz egy másikat. Ez egy darabig nem igen fog felkelni. És most merre menjünk? Ha a szivatom nem csal, akkor arra kell menni. Ez Davy Jones, a Karib-tenger kalózai volt. Tényleg? Csibasz, csip meg. Hey, Jones!
Hol a kulcs? Kegyetlen az élet. Hozzám! Kis pofám! Csivasz, kifentette Davy Jones-t is! Olyan szépen orgonázott pedig a csápjaiból! Keresd a kulcsot! Nézd, Csivasz, ott van a csápjai között! Hozzad! Tessék, és most merre? Irány, Hawaii! Na mit látsz a távcsövedbe, Csivasz? Semmit, épp ez a bajom. Figyelj, levadászom a sirályt a nyelvemmel, akár békol legyet. Meg ne próbáld! Most miért, Csivasz? A feladat az első. Jól van, említettem már, hogy írtunk Johnával egy tök jó számot. De ráírtél. Igen, az én ötletem volt. És miről szól ez a szám? Hát, hogy hármukról, tudod. Várj, megmutatom. Ha gondolod, csatlakozz be. A kubaszok a lapokon, hogy gyanázzuk a zsunát. A belljál a bratnyomat, égkedjük a ruhát. Lucifer a felszínen, derrobban a város. Párolom a fosom, nektek adom most a károst. Nattog a bőr, a lábam közt a piros. Feljövök a pokolból, nekem semmi tilos. Csörtetek a baltámba, vasvillám éles. A pák a szátanász, a tárdom köve véles. Ezt már bírom, terítéken mindenki. Kaszabolás a köböt, elismerésem illeti. Beleszólok én is, mert én vagyok a Jana. A sebb helyes faszú, a brazil öcse fia. Akkor rokonok vagyunk, Jana, fasza. Lucifer, húsolja kezemben a kassa. Hey, hasz mi no a tesóm? Te ki vagy, te Nikolj? Hello! A támbák kalé, elteted az öcsém. Csünkedik rajta az anyának a csöcsém. Tetszett a látvány, újra megélném. És meg is fogom látni az ördögnek lévén. Ahova menjünk, tesóm? Nyugati tér Daha, taxinak a mentő. Fűtött utca szaga. És olyan rossz ez? Én mondtam, Csivasz! Most hadd nézzem meg ezt a rohadt távcsövet! Jó van, Csivasz! Mit látsz? Ott egy sziget! Azt hiszem, az lesz a miénk! Egy kicsit talán messze van, de nem lehetetlen! Azt nem értem, a térkép nem írta, hogy egy másik szigetre kell átmennünk! Itt ki van tépe egy lap! Te voltál? Hogy nem volt WC-papír! Hát egy abajás! És most hogy jussunk át oda? Nézd, Csivasz, ott egy jetski! Pattanjunk fel! Húzzad neki! Paró, mi? Hozzám! Vigyázz egy korolzától! Imádom, Csivasz, Guns'n Roses! Pont ez az öre ment a Terminátor 2-be is, amikor Joe Connor... Hagyjál már lóba ezekkel! Honnan tudjam, hogy mi volt? 200 évig befeküdtem egy kibaszott jégtömbbe! Ott volt az a lila kutya, meg az a csápos fejű polipundormány! Honnan tudjam, hogy ezek kicsodák? Jó, van igazod van! A magnót bedobom a vízbe! Ne, Csivasz! Most nézze volt ez a jó kis zene! Ezt a feladatra kell koncentrálni, blabla! Tudod te! Akkor meg mit vagy úgy oda? Úgy megadta a hangulatot! Adok én neked olyan hangulatot! Itt kellett érnünk! Ez király volt! Beszéljük át a tervet! Ez a CIA épülete! A térkép szerint a második emeletre kell felmennünk. Nem lesz könnyű mutatvány. Na miért, Csivasz? Csak bemegyünk, aztán kész, nem? Persze, de Tuskó, a zsaruk meg majd csak nézik, nem? Most, hogy visszamész a pokolba, mi volt a legjobb pillanatod itt a földön? Hát a sok gyilkolászás, meg tudod melyik? Amikor felléptem a stand-up comedy-n. Amikor köröztek engem, és a színpadról folyamatosan szólítgattál. Hozzám! Kicsit sem voltam kellemetlen. Ez úgy volt, hogy... Jól van, köszönöm! Üdvözlök mindenkit ebben az ördögi showban! Kezdetben Isten teremtette a számokat, a többi az én művem!
A múltkor bementem egy skóthoz. Azt mondja, te hogy kerültél ide? Mondom, a kéményen jöttem be. A csávó egyből nyúlt a telefonjáért. Mondom neki, mi van, papot akarsz hívni? Azt mondja, nem, csak lemondom a holnapi kéményseprőt. Átkozott skót. Van egy barátom nekem, úgy hívják, hogy Csibasz. Ha? Ott van! Nagy tapsot neki! Hát, idióta! Telefon! Engem köröznek! Ne! Fordulj vissza! Gyere föl, Csibasz! Köszönöm! Te átkozott! Pakolj oda nekik! Búha! Nézd, hogy röhögnek! Tényleg? Nagyon vicces! Próbáljuk ki az unikornis trükköt, mit szólsz? Az meg mi? Amikor letépem a szarvadat és a homlokodba állítom. Csibasz, ne rosd el a műsort! Na, hogy tetszik a műsor, te kis pancsér? Ha még egyszer ilyen helyzetbe hozol, felszeletellek! Jól van! Világos? Még jó, hogy két szarvam van. Ó, igazad van! Hajolj csak le! Mit akarsz? Hölgyeim és uraim, köszönöm! Te veszett vagy! Na ide figyelj! Amíg le nem megy a nap, addig itt leszünk a susnyásba. Aztán indulás! Addig semmi feltűnősködés. Itt még a falnak is füle van. Jól van, Csibasz. Ne mozdulj! Rendőrség! Kezeket fel! Bilincset rájuk, cellába be! Hol láthattak ezek be? Azt nem tudom, Csibasz, de lehet a felső ágy az enyém. Nincs idő alvásra. Ki kell találnunk valamint, de sürgősen. Olyan jó volt, amikor szabad voltam, mint a madár. Mint az a zsiklóergős ott, figyeld! Az nekünk integet. Hé, faszikáim! Ez Gianna! Meg vagyunk mentve! Itt van, Gianna, ide gyere! Hogy kerül ez a csöves? Hát én meséltem neki a tervünkről. Még jó, hogy mondtam, hogy szuper titkos. Bár ez ennél a javunkra vált a pletyka fészegséged. Na ugye! Jöjjön be az ablakon, szólj neki! Gianna, gyere itt az ablakon! Szerinted hallottam? Ajánlom neki! Hé, Csibasz, ez neki ment a falnak. Mi van? Egyetlen mencsvárunk volt. Most mihez kezdjünk? Várj, van egy ötletem. Hé, mi van, gyurmások? Ti te, hogy a beszmeteg állatok? Mit művel ez? Hozzám beszélsz? Hozzád. Mi a fasz képzelsz? Kihez beszélsz? Ez volt a nagy terved, hogy szarrá veretett magad a szkinyókkal? Kiabálj, hogy orvost! Kiabálj! Minek? Ha látják, hogy megsérültem, bejönnek az őrök. Elveszed a pisztolyát, és már is jók vagyunk. Csak kiabálj már! Orvost! Orvost! Ne játsz túl a szereped! Tényleg szarul vagyok, Csibasz! Idáig működik a terv! Ide! Ide jöjjenek! Most vett ki! Meglepik! Hát ne mozdulj ilyet! Most elmondom szépen, hogy mi lesz! Te kis barátom! És te! Felrakjátok a bilincset, és itt maradtok! Mi meg megyünk a dolgunkra! Ugye? Na mi lesz? Vedd föl! Vedd föl, te fáncabáló! Ne avatkozz bele a dolgaimba! Mondtam már egy párszor! Te, Csibasz, egyre jobban lázadnak a robot! Indulnunk kell! Uraim, viszlát! Szevasztok! Bocsi, a ragasztószalagért a pofátokon! Elfér az ott! Lelám! Ne szólj bele, amikor szimpadiaskodok! Megyünk! Szedd a patádra! Jó, hát össze-visszaverték! Újra kéne patkolni!
Itt be balra! Mi lehet ez? Egy kínzókamrának nézem. A térkép nem érje, hogy lenne itt kínzókamra. Tudtam, hogy a CIA is ezt csinálja. Ó, de nincs csibasz. Ennek letépik a bimbóját. Ezt a kínzóeszközt itt találtam ki. Le kellett volna védettem őket. Te hol lehet, Jada? De hívd fel a kis nyavajást. Kellhet még nekünk. Jól van. Haló! De mi van, te kis fellás? De mi van, kis kaszkadőrkém? Jaj, ne is mondd, fellás! Úgy neki baszódtam! Jó, neki vágódtál falnak! Azóta is sajog a feje! Fog rövidre! Merre vagy? Itt vagyok az alagsorban, a pincénél, a kizókamránál. Mindjárt ott vagyok nálatok. Akkor mindjárt Ali! Na, hol vagy? Mindjárt ideér, hatalmas bonzáj lesz! Ez meg ki a fene? Hú, ez Miriam! Nem büdös a szám? Fú, mint egy veszett kutya szaros picsája! Maradjon be! Igen? Mi van? Megcsókított tetemek az én szekrényembe! Várj egy kicsit! Tudsz valamit a szekrényemben lévő áldozatokról? Hát ez... Meg ne szólalj! Vagy a golyóid megismerik a shotgunomat? Ó, ne, Csivasz, ne. Lucifer vicceskedett csak, szánja, bánja! Most nem a legalkalmasabb, de majd hívlak, drágám! Most ne nézz így rám! Szét kéne locsantanom azt az ótvaros, mocskos, pikkelysömörő sátán spermazsákod! Nézd ki jön ott! Csak hogy befutott! Szevasztok, faszikáim! Szevasz, Csoda! Oda nézd, micsoda surranója van! Halljátok, hogy kapok a súzom? Kígyó bőr! Én nyúztam a kis dögöt Kaliforniában! Nincs idő a kis előadásodra! 4 perc is bezáródik a kapu! Dick Vellás, most kajak visszabéz! Jó, hát nem soká jövök megint! Elindulhatunk végre! Jó van, Dick! Nincs egy cigit! Nyomás! Itt föl! Vigyázz ott egy patkán! De ki feküdt! Jana! Nehezedre este néha fedezni! Jól van, Dick, pár, be vagyok állva! Egy kis szipóka! Nem a rossz bunk, Kolumbia! Onnégy jön! Szent a lábod! Te, Jana! És még abból a cuszból, amiről meséltél! Mi? Rátani akarsz a pofádba egy kis fehér áldást? Hát, ha van egy kevés! Itt van, itt van! Szia, fe! Szia! Fú, de bitang! Na, készen álltok? Hát persze, Csivasz! Itt az ajtó! Ördög, add ide a kulcsot! Várj, keresem! Pedig itt volt nálam! Ugye nem mondod, hogy elhagytad? Zsarú! Greg Douglas fakabá, pusztuljál! Hallján! Ezt keresíte? Itt van Evellás! Köszi! Kodé! Te zseptól vagy! Dobd ide nekem! Tessék! Várjatok! Mielőtt kinyitjuk az ajtót, nem nyomnánk el egy utolsó nótát! Jana? Mi az, hogy faszikám? Igyekezzetek! Kezdjük! Jó volt veletek, vége az évnek, jövőre jövök, annyi a népnek, szarvam hát és szenteli fel, egy szent köcsök sem menekül el, piros a picsám, a teplom a fosok, előttem gyilok, utána bacsok, sziszeg a fellás, a köven és kiri, halálra martos, ez piki, veres golyó, kom, világra ondott ont, fellás marok szúr, bitang karok túr. Kasszom a bököt nyakadba, egyből gerjedek haragra, hogy tűnik a pénz meg az életja, nyakkendő meg Szicília, hogy durran a szöcsi, zörög a zacsi, bálma tex, potpuri öcsi, sinnek érdemlás a pöcsi, Árpád ídolak arccal a fecsi, ruga, klik, bér, ütő, ered, ér, zsebedbe a turka mér, nyúlok be a kesemé. Most nem beszélj, Jackpot az apád, tőle kaptam a legelső ladám, hátsó lézse, bizonyom a gyerek, szájába kapja a klorofon tejet, kidobolom azt is, még azt igazettem, a fék alatt csöpörök a hajába kettem, félájad utat a festén, ez piccel, a kaszás, a kuzírom, az hajózós viccel. De nem vagyok, nem bánom, az helyzet lesz baján, én látom, de nem vagyok, nem bánom.
Nyisd az ajtót! Hello, pokol! Erinj be! Megyek! Csoda, mi van a detonátorokkal? Itt van az aktiváló, nyomja! Hát akkor viszlát! Most mit nyavajogsz? Csivaszt! Én nem akarok visszamenni! Ne szórakozz! Olyan jól éreztem magam itt a földön! Rott össze magad! Már így is alig fogsz beférni! Jól van! Szia, Csoda! Na szavasz, Lucikám, egy élmény volt. Azt majd onnan figyeljél rám. Jövő nyáron meglátogatlak. Gyere bármikor! Szavasz, Csivasz! Szavasz! Ó, beragadt a fejem! Beragadt a fejem! Szarvattól nem megy! Ó, ne tépd le! Ne tépd le! Ó, már megint letépted! A múltkorit is vissza kellett ragasztani! Szevasz! Pacsi! Hiányozni fog az a vellás picsája. A helikopter értem jött. Sajnos neked nincs hely. Mit faszikál? Hát te csináld, vár, hát testvérek vagyunk, de? Adjál már helyet magad mellett. De legyél már köcsög. Vedd fel ezt a hátizsákot. Mi ez? Várjál. Mi a faszom? A megváltás. Gyerünk! Megjöttek a vendégek. Csala, ugye tudod, mire gondolok? Jég, ilyen porig ez a kócera. Az ablakhoz! Ott a helikopter létra! Nyomás! Sajnos csak eddig tudtunk elhozni. Amit adtam táskát, az egy ejtőernyő. Ugor ki egy kicsit levegőzni. Van egy száci. Jaj, mit csinált? Ugor! Isten óvjon! Nekem nem mondjon senki ilyen szépeket. Kezdődjön a tűzijáték. Nézem a kompjútert! Élőben akarom látni, ahogy amnestiát kapok! Még jó, hogy ördög megtanított használni ezt a kütyüt! Világ körüli elfogató parancsot rendeltek el Csivasza veszett ellen, akit a titkos szolgálat bérelt fel egy idáig ismeretlen feladatra. Cserébe amnestiát ígértek, azonban egy ilyen kaliberű bűnözőt biztosan nem hagynak szabad lábon. Eszük ágában sem volt az amnestiát komolyan gondolni. Aki látja a képen szereplő szemét, azonnal hívja a rendőrséget. Senki ne próbálja megállítani ezt a kegyetlen gyilkost, mert bármire képes. Valószínűleg két tettestársával van szökésben. A szemtanúk állítása szerint az egyik gyanúsított sátánnak öltözött. A másik körözöttet csak Jana a rablókét ismerik a hatóságok. Ha felbukkanna, azonnal tárcsázzák a melléket számot. Felhasználtatok! Engem akartok? Készüljetek! Már is indulok! Túlél és a kardom, békobrékonyik haj, a rádiónak
csak annyi. Szabad lábú meccseket és nem fogok levarni. Erősítést kérek, mert nem bírok a vérem, mert szopatom a faszom. Minden üres rendőre, nyolcadik kerülettől kúra a kezeket. Lóg a kupó orra, elhagytam a tetejét, te zseka. Kutya, megbaszott a csana. Rozsdás, szeget érdemben minden tiszta nyaka. Patkány futa, vonnyi itt a kubat. Rád fogom a fegyvert és meghúzom a rabat. Bontjuk hát a kordont le, köntjük hát a koltunk be. Sokáig nem voltunk, de már ránk ragyog a holtükre. Megszakítjuk adásunkat. De ilyen, nézni. Tudod, mintha tévében lennél híradós, és akkor így megszakítjuk adásunkat. Ilyen hivatalos, de mégis gépies, de mégis emberi. Mint a híradó. Megszakítjuk adásunkat. Elkapták a Kuvaszok néven elhíresült banda egyik tagját, aki Jana... Megszakítjuk adásunkat. Elkapták... Nem, várjál. Jó. Ott fel kell vinni a hangsúlyt. Megtennéd nekem, hogy oda a banda egyik tagját vesző, aki Jana néven is már a hatóságot. Aki Jana néven... ...ismernek a hatóságot. Le lehet vágni a végét. Vegyél majd egy levegőt a kihallgatás után. Ja. Egy kisebbet, sőt nagyobb levegővel kezd el az egész. Jó. Várj, sör kell, mert befogni is kell. Szar, hát a picsát, ez elég kevés van. Bazd meg, ide fogok hányni. Na kis madár, kezdj el csak csicseregni. Szóval szépen a két tesókáddal. Fenyegetően. Mi, berobbantják a falat és a lökés hullámtól meghalok? Jó. Na. Meg még mindig keresik. Szoszi van a két tesókáddal. Ez kezdő szar. Na, miért? Berobbantják a falat, és a lökés hullámtól meghalok. Bár ez ennél a javunkra vált a pe-pla. Szét kéne locsantanom azt az ótvaros... Ez kap ki iPhone 20. Ó, de szar volt ez. iPhone 20. Ja. Ez kap ki iPhone 20. Bízd ide, zárakmestere voltam. A sitkó előtt. Ja, igen, tényleg. Bízd ide, a sitkó előtt a rákmer... A rákmestere. Bízd ide! Bízd ide, a sitkó előtt zárakmestere voltam. Bízd ide! Dük. Szedem meg, lüvüm a rendőröket! Milyen volt? Jó. Tedd vissza, hogy van? Hé, faszikám, ahogy én ismerem a tesóimat, fél perc és itt vannak, hogy kiszabadítsanak. Te átkozott pocskos pokollakó, te hogy a... Nozsa. Ez jó.